Elhagytál engem, Ernestina, amikor már majdnem letéptem a láncaimat. Ott hagytál. Nem akartam, hogy szétmenjetek a Rankával a Jenőke miatt. Te csak a nőt láttad bennem, Simon! Halld be! Én benned a nőt? Ez képtelenség, Ernestina. De! De! Soha nem tudtál úgy rám nézni, mint a rajparancsnokodra. Te csak álmodoztál állandóan, én meg 48-ban szétvetés előtt álltam az energiáimmal! Pedig akkor éjjel gyengéd voltál. Patakokban folytak a könnyeik. Emlékszel? Hát, különös éjszaka volt. Két oldalt lezártuk az egész Margit szigetet. Hogy elkapjuk azt a feketéző bandát! Emlékszel, és olyan sötét volt, hogy nem is láttuk őket. Különös éjszaka volt, csak miénk volt a sziget. A sétányon senki se járt. Valahol lágy zene szólt, mi csak néztük a vizet, és mindkettő se szó, se beszéd, jöttél mind közelén, míg az ajkad a számhoz ér. Azóta úgy érzem én, most már bánni is én, nékem érdemes volt élni ezért. Micsoda hopp, tudok húzni, csak most nem jut az eszembe.